Sziasztok! Csináljunk akkor egy frissítő, töltődő, átmosó kis hangfürdőt pár percben, vagy kis relaxációt, mondjuk inkább így. Koronacsakra, szívcsakra és a 3 alsó csakrához tartozó hangtálakat fogjátok hallani. Átmosuk egy picit a szervezetet. Akivel eddig ma beszéltem, mindenki mondta, hogy nagyon nehéz az energia, nagyon sűrű. Gondoltam, akkor hozzájárulok egy kis hangfürdővel. Helyezkedjetek el kényelmesen, ahogy szeretnétek. Lehet fekve, lehet ülve, vagy lehet állva is, teljesen mindegy, mosogatás közben. Nincs jelentősége. Ha megteheted, akkor nyilván fekve sokkal jobb. És egy pillanatra hunyd be a szemedet. Kezdj el befelé figyelni. Kezd el a lélegzetedet megfigyelni. Kezd el az energiát megfigyelni. Kapcsolódj a szívközponthoz. Kapcsolódj saját magadhoz. Figyeld a szívedet. Ha szeretnéd, az egyik kezedet rá is teheted. Engedd, hogy átjárja a feltétel nélküli szeretetenergia, a rezgések, frekvencia. Pár mély sóhajtással el is engedheted a napi feszültséget. Hosszú belélegzés és egy hosszú, intenzív kilélegzéssel engedj tovább mindent. Engedd tovább, ami már nem szolgál. Frissíts fel kicsit az energiádat. És most képzeld el, hogy a koronacsakrádon keresztül beengeded az univerzális életenergiát. A fejtetődön keresztül elképzelheted, hogy fehér vagy aranyfény áramlik keresztül rajtad. Elindul a koronacsakrádnál, és elindul lefelé 3. szemen keresztül. Torokcsakra, szívcsakra, és ahogy áthalad a csakráidon, megtisztítja őket, harmonizálja, és vele együtt a testedet is. És engedd lejjebb a köldököthöz. És engedd lejjebb a gyökércsakrádhoz. Ez a legalsó csakránk. Stabilitáshoz, biztonsághoz és az anyagi bőséghez kapcsolódik ez a csakra. Engedd, hadd járja át a testedet a rezgés, minden kis sejtedet, minden kis atomodat tisztítja, feltölti. Érezd, ahogy pulzál benned az energia, érezd, ahogy
bármit, melegséget, bizsergést, minden teljesen rendben van. Egyszerűen csak engedd. Bárhol, ahol elakadásod van, ott szépen felold az energián keresztül. Minden elakadás távozik, oldódik. Nem kell róla tudni, egyszerűen csak engedd. A szándékod erejével történik minden. Kezd el újra megfigyelni a testedet, a körülötted lévő teret. Sóhajts egy jó nagyot. Érezd, ahogy teljesen feltöltöttél. Teljesen stabil vagy, és harmóniában vagy. Mozgasd meg a kezeidet, mozgasd meg a lábaidat, dörzsöld össze a két tenyeredet, és a meleg tenyérbe pislog bele, amikor szeretnél. És ameddig csak tudod, őrizd meg ezt az energiát. Egészségedre, egészségetekre.